Istenem! Hát akkor minek adtam a kofetet oda neked a kezedbe, mi? Aztán nem azt mondtam 3.30-ra egy kenyér! Nem így mondtam! Hát akkor nem tudsz számolni! Bejna vagy! Bejna, úgy láttam! Az anyád, úristen, itt oda azt, aki nem baszott téged, hogy adott meg! Az baszott meg téged! Az úristen! Az! És csak így! Megyek! Ha nekem nem kell, nekem a kofet kell! Bánat, Juliska.